Supogyeri pikontyot a rakgyik az átszalt. Tokki rajzsítom, szakadjunk emberik. Még az egész szapókutyok itt vannak. Erre a kicsi kigyomrát. Tahol temper. Kitudj tomane. A tanszik van a kigyik belit. Jó, hogy ez kicsi tomane. Szakja szapóki. Te csúnya isten. Ja bolonduk. Ráka gyomrát. Ábülő szapókítbe. Endősen szerettek. Rákik ki az arcukat. Mi vannak szétülve. A faszot szopják le. A bolondok. Mi hótáblálták rák azt a bolond fejüket. Ez csúly, az egyik olyan fejvel fújatva. Az a Jami kicsett csúcsa Jami. Nagyon sok lőt láttam az életemben, ilyen csúlya Jami nem láttam. Ebben szomorodva. Ott egy fekete csispaszhoz fel. Istenem. Ebben mélybe beszeptünk futap, itt szolgja a feje. Amíg az a balózsári visszep. Lavászi. De még a maradja is jobban néz ki, mint az állótjerik. Ezzel még valakike. Vannak szétűvel néz meg. Ellágasztam való fejjel. A istálók. A bizonyos istálók. Jaj, jó, ez kényetlen lépe van a szó. A rosszabb, mint a menekültek. Még az állapotó is rosszabbak, ezek a kutyák. Rákik az arcukat. Még egy csúnyok, köcsök, rúzén népeket nem láttam. A gyerekek, jó mondjuk a szavak jobban, nagyon csúnya népek vannak. Amíg a faszom is tiszta szép, ezek a köcsök rúzénok. Jó, vagy én balkóva. Éde csúnya pesset jányuk van. Istálók. Mikor kiengedik az istálók,